Leszoksz a cigimről, ha megcsinálom a fórumlit. Az országban az a gáz, hogy már úgy ki van szolgálva. Ha lóvét kér szerepén hívnak, más találsz szolgálj. De én egy 10-esért elvihetem a kultos lányt, ha tetszik, de nem tudok úgy fizetni, ha a zsebemet kimerci. A spanyaid, ami igazi, pintedik áll.